Hello srácok! Üdv újra a parton! Méghozzá egy kis rendhagyó minisorozat első részében, ahol arra próbálok nektek választ adni, hogy milyen szempontok alapján választhatok majd féderbotot. Minden horgászat más, és természetesen nem fér bele egy adásba azon szempontok sokasága, amiket figyelembe kell vegyünk, amikor féderbotot választunk. Viszont jól szegmentálható például a dobás távolság tekintetében az, hogy mihez nyúljunk. 3 különböző részre osztottam ezért az állóvízi féderezést, 15 és 30 méter közötti távolságról, 30 és 60 méter közötti távolságról, és 60-tól mondjuk 100-ig történő horgászatról fogunk beszélni. Aki egy kicsit is ismer, vagy ismeri a féderezéshez való ambivalens viszonyomat, az tudja, hogy én nem metodozom. Ezért ezt a 3 korábban említett távolságot mind hosszú előkés pecával szeretném majd meghorgászni, de amikor a dobásokról és a dobástávokról lesz szó, akkor mindig szóba fogom hozni, hogy melyik botot választanám metodcuccal. Mai első pecánk helyszíne Török Bálint, de nem a versenypálya, vagy legalábbis nem a pontyos része. Török Bálintot mindenki a nagy pontyokról és a hatalmas dobásokról ismeri. Sem pontyot nem szeretnék ma fogni, nem biztos, hogy sikerül kikerülni, de én nem célzom őket, sem pedig nagyot nem szeretnék dobni. A mai táv 15-től 30 méterig terjed, és a kirakott botok mindegyike ehhez van belőve. Természetesen létezik ennél rövidebb féderhorgászat, hogy ne létezne a klasszikus lógatós peca matyéren, az itt valahol biztos linkelhető lesz a videó alatt, nézzétek meg, azt már kiveséztük. Itt most felülről dobva finom cuccal szeretnénk nagy dévért és kárászt fogni. Mind 15, mind 30 méteren mindkét távolságot fixáltam az orsókon, és azt mutattam meg nektek, hogy melyik szituban, milyen zsinórtípussal, melyik bothoz nyúlnék. Nyilván csak saját bottal horgászom, de már ezekből is olyan széles a szortiment, hogy nem hoztam el mindent. Készültem monofil zsinoros botokkal, fonozsinoros botokkal, olyan keményebb horgokhoz való, adott esetben pontyozásra is használható botokkal, mint a Dart Pro vagy a Hypernova, de hoztam magammal fonozsinoros pecákat is, amelyekkel mi magunk a csapaton belül is versenyzünk, Racerből csak a lágyat, World Championból rögtön 2 félét, és bár nem fair az összehasonlítás, de mindvégig itt lesz velem a méregdrága Continental, ami önmagában annyiba kerül, mint az első 4 az állványon, nem is feltétlen szeretném ma használni, de etalonnak jó lesz. Amit itt a vége felé tartogattam, az becsszó nem akarom felvenni, ez arra van, hogyha nem tudnám kikerülni a pontyokat, sajnos ez Török Bálinton előfordul, de kezdjük a jobb szélsővel, az etetőbottal. Amint azt talán láttátok, 2 féle kaját kevertem. A rövidebbik 15 méteres távra egy halas 50-50 mixet, ebbe tettem gazdagon élőt, vizes csontit és gilisztát, viszont nem szeretnék ebből dobni semmit a hosszúra, mert imádja a ponty Török Bálinton a halas cuccot, ezért oda az édeskaja megy, lég-szolti vegyesen, élőanyag nélkül. Ahhoz azonban, hogy egy bottal meg tudjam etetni mindkét távot, most szépen kiáztatom az utolsó kosaramat 15 méteren, kiakasztom a klippet, és dobok 30-ra, hiszen az már szintén rögzítve van, mert ezen az orson 2 zsinórklip van. Bár még nagyon tavasz eleje van, a természet éppen csak indul, és a víz is max 10 fokos, de a pontyok már aktívak itt, és hogyha bent halaskaját adok, esélyem sincs keszeget fogni, vagy kárászt fogni egy óra után, mert ellep a nagy testű. Ezért megy be az édeskaja, kevés maggal, és kintre pedig a halas, talán 15 méterig nem fognak kijönni a disznók. Nem is várnék tovább a kezdéssel, felveszem a legkeményebb botunkat, a Dart Federt, ami hát finoman szólva nem keszekhorgászatra készült, de ideális setup esetén tökéletesen alkalmas lesz keszegezésre. Egy 4 soros 20 g-os alagútkosarat teszek, hiszen 15 méteren kezdünk, bőven elég. De a legfontosabb rész az a lágy monofil zsinór, amivel puhává válik ez a viszonylag kemény, pontyosabb bot is.
Az első párdobásban nem tudom, mire számít, csak ezért csontival csalizok, de lesz itt minden más is, hogyha kell. Nektek ez csak egy pár másodperc volt nézőként, de az igazat megvalva egy jó fél órát ültem ezért a két halért 15 méteren, ráadásul ez a második igen picike, úgyhogy 30 méteren fogom nektek megmutatni, hogy mit kell kezdeni egy ilyen bottal. Ehhez gyorsan, üresen ledobom a klipszet, és kosarat cserélek. Ugyanis a benti távra 3.30-as bottal mindenképp azt javaslom, hogy a lehető legzártabb, legkönnyebben repülő kosarat, jelen esetben Window kosarat használjatok. Mivel a benti távra alapozás óta nem ment semmi, ezért egy MS Windowt veszek fel, ezt később valószínűleg SS-re fogjuk cserélni. 30 g bőven elég erre a 30 méteres távra, és jobb szeretem a zárt kosarakat olyan vizen, ahol sok a kis hal, kevesebbet szórunk szét süllyedőben, mint az egyébként szintén nagyon hasznos nyitott Window kosarakkal. A táv tehát mostantól 30 méter, a csali most legyen giliszta, a kaja pedig nem a halas, hanem az édes, ami sós, de nem halas. Úgy néz ki, bentről jönnek, bentről fognak érkezni a halaink. Ez sem nagy, egyedül vagyunk, nyilván ilyenkor minden ránk áll, kicsi is, nagy is. Majd remélem eljutunk a nagyobb dévérekhez, mint ahogy az első hal sem volt annyira kicsi. Szóval ez sem nagy, de arra jó, hogy elkezdjünk a botokról beszélni. A 30 méteres dobás ezt még segíti is. Kis tavaszi dévért szépen visszaejtem, és kezdem is. Egy jó 3.30-as bot az én megítélésem szerint 3 részes, nem 2. Igazándiból a 3 is 4, hiszen a 3-ba szedés után a spitztag maga egy különálló egységet képez, ezt tudjuk cserélni, de ezt pontosan tudjátok. Ezt a tagot, amiben a spitz illeszkedik, ezt hívom én 2-es tagnak, a középső tagot 3-as tagnak, és a nyíltag legyen nyíltag a későbbi részében a filmnek. Gyorsan összerakom, és elmondom nektek, hogy melyik tagnak mi a jelentősége a féderhorgászatban, de közben már dobni fogok. Szóval a spitz. Kezdjük a spiccel, hiszen ez a rezgő spicctől lett érdekes a korábbi kapási jelzős fenekezés helyett. A spitz legfontosabb szerepe a kapási jelzése. Ez idáig tiszta. És emiatt persze jó lenne, ha minél finomabb lenne az a spitz, de majd erről később. De van még egy feladat, amit a spitz hajt végre, nevezetesen a dobás csillapítása. Enélkül nincs pontos dobás, és egy bizonyos táv felett nincs hosszú dobás sem. Mutatom, miről beszélek. Amikor a dobás középső fázisában a bot így áll a kezemben, és várom, hogy elérje a klipet, akkor nagyon fontos, hogy ne rezegjen, ne lóbáljon ott elől minden, és hogyha a távolságot növeljük egy adott felszereléssel, muszáj lesz vele a spiccet is, mert a lágyspiccek előbb-utóbb az erőltetett dobástól nem fognak tudni szépen megállni. Gyártó függvényében 30 méterre egy 3.30-as bottal lehet ez a spicc, egy unciás vagy másfeles. Én most másfeles tettem be, de a botot nem tettem le. Indulgatunk ezen a 30 méteres távon. Nektek gyorsan jött 2 hal 15-ről, de ahogy említettem, én arra vártam. Most viszont nem várunk. Valahol érthető,
hiszen itt vagy 200 méter ez a víz, persze, hogy nem kintről indulunk. A Nagy Dévértől még messze van, de már merítős. Szóval ott tartottunk, hogy a spitz segít látni a kapást, ez evidens, és segít tompítani a dobás által keltett rezgést. Mit csinál a kettes tag, az a tag, amiben a spiccet helyezzük? Hát a kapásban már nincs szerepe, azt a jelzést neki már nem kell közvetítenie, viszont a tompításban igenis van, tehát jó, hogyha valamelyest merev, viszont a halfárasztásban is van szerepe, amiatt jó, hogyha nem túl merev. Ez a bot egyébként, ami a kezemben van, ez a 330-as dartfeeder, ez egy pontyozó bot. De így, hogy van távunk és van egy monofil zsinór a dobon, így 30 méterre, bevágás után azonnal tud nyúlni valamelyest és tud dolgozni, teljesen alkalmas keszegezésre is, sőt, nagy keszegre valószínűleg alkalmasabb, mint a keszeges botok. Amint azt talán látszik, fárasztásnál a spitz már szinte egyenes, még ezen a keményebb boton is, nem hogy majd a lágyakon. A dartnál a munka jó részét fárasztás közben egy ekkora halnál a kettes tag végzi. Ha komoly pontyot fárasztanék vele, akkor bejönne a hármas tag is a képbe. Ez a feladatuk ezeknek a részeknek, illetve a dobás potenciál elérése. Ugyanis ennél a botnál, bár én most 30 méterre horgászom, de majdhogy nem azt mondom, hogy az ideális alsó határán vagyunk. Ezzel a bottal, ilyen vindókosárral a 30 méter meg se kottyan. Jó tükörvíz van, tökéletesek a körülmények, de higgyétek el, hogy ha oldalszélben kellene kardoznunk, akkor sem lenne gond a 330-as darttal mondjuk 50 méterig. Mégsem azt venném fel. Ugyanis pontosabb lennék 50 méteren egy 360-as bottal, de ezt majd a következő részben. Visszatérve a mostani pecánkra, ez a Dart Pro monofil zsinórral teljesen alkalmas arra, hogy keszegezzek vele 30-on, de nem biztos, hogy használnám fonottal, mert túl kemény hozzá. Ez egy monofilos bot, hogyha ilyen méretű halakat akarunk vele fogni, ha nagyobbakat és pontyokat, akkor meg aztán végképp. Ugyanis ott a legkevésbé lenne esélye ennek a botnak kikompenzálni azt, amit egy fonos zsinoros pontyfárasztásnál ki kell. Ilyenbe ne is gondoljunk bele, azt használjátok monofillel. A következő bot a sorban a sokkal lágyabb, sokkal finomabb Hypernova Lightfeeder. Bízom a rövid távban újra, úgyhogy kezdem a 4 soros kosárral ismét és a halaskajával, de már gilisztát teszek egyből, mert arra több kapás volt oda bent. Aztán, ha nem jön semmi, akkor majd beváltunk 30-ra. Lehet, hogy ezért nem volt keszeg a röviden. Ilyen a halas, ilyen a 50-50 egy intenzíven kezelt vízen. Nehéz vele keszeget fogni, legalábbis egyedül. Amikor 60-on ülünk, akkor én ezzel horgáztam itt az elmúlt hetekben. Nyertem is vele szektort, viszonylag kényelmesen, pontyakasztás nélkül, de egyrészt kicsit korábban is voltunk, másrészt nem egyedül voltunk, hanem mondjuk 60-on. De ha már itt tartunk, a B-tag vagy 2-es tag segít ugye a fárasztásban egy kemény boton keszegnél. Na de mi segít a fárasztásban egy lágyabb boton pontnál? Hát nyilván a középső vagy C-tag, hiszen mind a spitz, mind a 2-es tag gyakorlatilag egyenes már. Itt a bedőlt fa mellett nem tudom mennyi esélyünk és időnk van erre a halra, de azért megpróbálom megfogni.
Az a baj, hogy érzem a főzsinort az ágon, és nem a fán, hanem azon a kis lógó, száraz, letört ágon vagyunk feltekerve. Azért nem bánok vele durvábban, mert ezért nem. Hát leszedi a ponty. Így már van esélyünk. Fa alatt eljöttünk, kis keszeges horog még bírja. A bot az nem kérdés. Fékkel óvatos vagyok, megpróbálok visszamászni a ládámra. Aha. Ez nincs merítőnk. Illetve a táskában van. Úgyhogy Gusztáv horgászik, újabb fejezet. Aha. Visszament a fába, aztán a nádba. Ő nyert, de ezt a merítő kérdést meg kell oldjuk és ki kell készítenem. Nagy ponty volt, török bálinti méretű. Nem baj, megyünk tovább. Ha lett volna kéznél nagymerítő fej, a keszeges filmnél miért legyen, szóval lett volna kéznél nagymerítő fej, itt lett volna esélyem rövid pórázon szorosan fogni, de amíg hátra mentem, addig kapott annyi zsinort, hogy visszamenjen a fába, a következő majd nem fog. Ha lesz következő, mert azért ez a film ez nem erre lett kitalálva, viszont több okból is érdemes most kosarat cserélnem. Tanuljunk együtt. Szóval ki vagyunk klipszelve. 15 méteren már semmi nincs. 30-on van a következő klipsz. Én felteszek ide egy windót, egy kis windót, nem kell nagy, egy SS 30-ast. És bemegyek a benti távra, az édeskajával, ugyanis ahol egy ilyen disznó volt, ott lesz még több is. Lehet, hogy fogunk még ma ráhorgászni, de most még nem szeretnék. Bent, 30 méteren, rögtön az első dobás jó hal, úgyhogy úgy néz ki, a nem halas kaján van esélyünk eszegezni. Gyönyörű dévér. Ott tartottunk, hogy a spiccnek megvan már a szerepe, a kettes tag segít a dobásban, de már segít a fárasztásban is, kivéve, hogyha ilyen nagy hallal találkozunk, mert akkor az már nem sokat. Viszont ebben a pecában, amit a Hypernova Light Faderrel próbálok előadni, ebben igenis nagy szerep jut a kettes tagnak. Mind dobásnál, mind pedig fárasztásnál. A Hypernova egyébként nyilván hosszában nem különbözik a Darttól, hiszen mindhárom 30-as, de anyagminőségben sem sokkal. A konstrukciója más, sokkal vékonyabb a blank, finomabb a peca, és keszegesebbek hozzá a spiccek. Én most még ide a 1,5 unciást tettem be, de már az 1 unciással is horgászhatnék 30 méterre. Ez a bot már tudja. Mekkora különbség, hogy ott van-e a keszeg nyugodtan egy etetésen, vagy zavarja a ponty. Ott bent a 30-on most nem zavarja semmi. Az utóbbi 2 dobásban kiázni sem volt ideje a windónak. Vissza is dobom így, ahogy van. Ez nem baj egyébként. Ha sok hal van előttünk, akkor ezzel kicsit fékezhetjük a sűrű dobás okozta túletetést, hiszen benne van a kosárban még egy kis maradék. Ha a Dart Pro-ra azt mondtam, hogy pontyos bot, ezt mondanám a Hypernovára is.
ha igazán keszeges botra vágyunk, amivel 15 méteren is van esélyünk mondjuk fonottal halat fogni, akkor még egyet lépni kell, de ez már egy jó köztes megoldás lehet. Ezzel fonottal is horgászhattok, monofillal is horgászhattok, meg tudjátok fogni a jó pontyokat, láttátok az előbb ezt a kis manővert itt a fában, és tudtok vele keszeget halvesztés nélkül, vagy nagyon kevés halvesztéssel folyamatosan fogni, akár fonogyinorral is. Megint olyan kapás volt, azt hittem pont, de nem az, ez egy igazán jó fehér hal. Szóval ez a bot így monofillal is, és fonottal is tök jól működik, amint látjátok, simán keszegezek vele 30-ra. Ha a dártnál azt mondtam, hogy 50 méter, akkor itt azt mondanám a Hypernovánál, hogy szintén. Legfeljebb nem lesz annyira pontos, de a bot bírja a hosszabb dobásokat is, viszont ugyanaz a véleményem, mint pár perce. Ha ilyen hosszúra lőttök, ha bementek 30-35 méternél messzebb, akkor jobban jártok egy 360-as bottal. Szép dorozsmás dévér. Pont jó lesz kilépőnek. Nézzük a következő botot. A kosarat lenyúlom, mert ezzel szeretnék kezdeni vele. Racer. Racer féderből nagyon sokféle létezik, az egyik legszélesebb szortimentű botcsaládunk. A 330 Light-ot hoztam magammal, Sivák Matyi minden versenyen ehhez nyúl, hogyha ilyen távban kell horgásznia, legyen az egy kis baráti helyi verseny, vagy éppen a VB. Én azért nem használom ilyen célra, mert kontinentálokkal horgászok, nézzétek el nekem, de ha nem azokkal horgásznék, akkor ezt venném fel. Ugyanis olyan botról beszélünk, ami tökéletesen kompenzálja már a Fonoginort. A blankja fantasztikusan vékony, talán vékonyabb a Continál is. A gyűrűsura ugyanaz, mint a Contié. A spiccei nagyon finomak, és mégsem rettem meg a nagy haltól. Remélem most nem akasztunk vele, de szeretném megmutatni, micsoda különbség fonottal bevágni egy jó dévérnek. Viszont nem 15-ön fogok, mert ott még szerintem mindig van ponty. Azt most csak oda bedobtam, így menet közben eszembe jutott. Szóval megyünk 30-ra egyből, aztán majd visszatérünk a 15-re, ha visszatérünk. Pontyos filmből sok van. Meg se kottyan neki a 30 méter, de fenntartom, amit a bot hosszakról eddig mondtam, nem ismétlem el újra. Viszont olyan gyönyörűen kezelhető mind dobásnál, mind botlerakásnál fonottal, anélkül, hogy megmozdítanám a kosarat. Ez már egy másik dimenzió. Az előző két botnál már eljutottunk a középső tagig, aminek nyilván a dobásban, de valamelyest a fárasztásban is jut szerep. A Racernél, majd az ezt követő még finomabb szériáknál már a nyíltagot is érdemes megemlíteni. A fárasztásban nem, illetve nagy pontnál de dobásnál nagyon fontossá válik a nyíltag. Ugyanis ezeknél a botoknál, főleg, hogyha Fonoginorhoz vannak kitalálva, annyira le van lágyítva az eleje, hogy azzal már nem tudunk dobni, mármint az elejével. De a bottal igen, ugyanis segít a nyíltag, és segít a középső tag alja. A Racer elkút, én Fonoginoros horgászathoz javaslom leginkább, ha keszegről van szó, mert monofillal egyszerűen nem fog ülni rendesen a bevágás. Pontnál más a helyzet, amikor, főleg, hogyha metodoztok, és akkor tényleg érdemes a metodról is pár szót ejteni. Egy rövid metodhoz, 20-25 méteres metodhoz tökéletes választás lett az LQ, monofill zsinórral nyilván, meg fog akadni az a horog annak a halnak, ami a kosarat habzsolja, meg fog akadni rendesen. De ha már egy picit messzebb kell dobni, és pontos akartok lenni monofill zsinórral, akkor az MQ-t javasolnám, a 330-asból létezik a médium. Ahogy a neve is mutatja, ez már versenybot, és tényleg csak azért nem látjátok az én kezemben is állandóan, mert van kontim. Nagyon jó választás lehet fonoginoros keszegpecához.
majdnem a haltartóba dobtam, pedig az csak a kárászoknak van. Ha fognék kárászt, akkor a vízkezelő kérésére azt össze kell gyűjtsük. Na de, elérkeztünk a következő bothoz. Ha 15 méterre szeretnék Fonogyinóral horgászni, akkor tökéletesen jó lenne a Racer, az LQ. De van egy bot, ami még inkább alkalmas rá, ez pedig a kis toltható hosszúságú, 10-11, ez 3 méter és 3,30 között változtathatós hosszú World Champion. Abból is a 3-as széria. A 2-esben már létezett ez a bot, és legalább 10 évet futott. Most itt a 3-as. Hát, rajta van az orsó, rajta van a kosár, így nem tudom igazolni, meg nem is nagyon akarom, majd megnézitek a boltban. Szóval ennél nem nagyon van könnyebb a világom. Ennek megfelelően például nem is igazán alkalmas 30 méterre. Dobok vele 15-re. Sok aspektusból vizsgáltuk most így szép sorjában a botok közti különbséget. Ilyen volt a távolság, ilyen volt a főzsinór, fonott vagy monofil, és ilyen volt a halfaj. Nem beszéltünk még egy dologról, a horogról. Nem véletlen a World Championnál hozom ezt szóba. Ez az a féderbot, ami Fonogyinóral közelre horgászva is alkalmas arra, hogy 20-as horgot tegyek fel. Most nem szeretnék, de mert nincs hozzá csalim, ugye az 100 szúnyoggal vagy pinkivel menne, én most gilisztával horgászom, de kérlek higgyétek el nekem, világversenyeken én akkor nyúlok ehhez a bothoz, ha nagyon pici horog kell. Mindent is kompenzál a bottest. Nem mondom, hogy soha nem megy el Halan VB-n, hogy nem menne el, de sokkal kevesebb megy el, hogyha karikában van az egész bot, beleértve a nyíltagot is, ezt kivette a kezemből, mintha, nézzétek, ez vette ki a kezemből, egy sneci meggörbítette a botot a kezembe, szóval sokkal nagyobb esélyem van arra, hogy ne menjen el a hal, ha lágy bottal, egy parabola akciós, régi szóval élve parabola akciós bottal horgászom, mintha egy feszesebbel. Viszont ennek az ára a dobásnál fizetendő meg. Kis túlzással azt mondtam az imént, hogy 30 méterre alkalmatlan. Most alkalmas, mert olyanok a körülmények. De ha befúj a szél, ha nagyobb a kosár, vagy nagyobb a töltet a kosárban, akkor biztos nem ez a jó választás, mert nem lesz pontos. Egész nap elhorgásznék ezen a rövid távon, ezzel a karikába hajló kis World Championnal. Ez erre van, de félre ne értsetek, metodozni is lehet vele, csak akkor Fonogyinor helyett kerüljön fel monofil, és ne menjetek messzebb, szerintem 30 méternél. Hatalmas élményekbe lehet részletek, de a botot nem halfajhoz, nem módszerhez értem ez alatt a hosszú előké, vagy a metód közti különbséget. Szóval nem az ilyen tényezőkhöz választjuk, hanem a horoghoz. És hogyha szükség van a kis horogra, mondjuk metódpecánál ritkán van rá szükség, de ha szükség van, akkor jó társ lehet egy ilyen World Champion is. Van ebből azonban egy fokkal keményebb. Ő jön most, csak lenyúlom hozzá a kosarat. Szintén World Champion, de nem a toltható, hanem egyből a 330-as jószág, amelyhez már dobósúly is társul, méghozzá 45 g. Van egy nagyobb testvére 360-ban, azt most nem hoztam magammal. Ez a bot teljesen új,
nem szerepelt a korábbi World Champion szériákban, sokkal erősebb, sokkal keményebb is, mint az előbb látott toltható verzió. ...15 méteren kezdek vele, ha már itt a hal. 30 méter feletti távra biztosan hamarabb venném fel ezt a botot, mint az előbb látott finomabb testvérét. Ennek leginkább a dobás az oka, de mind monofil, mind Fonogynorral jobban tudom beültetni a horgot a hal szájába, főleg a hosszabb távon. A következő dobásban, ha sikerül halat fogni, megpróbálom nektek megmutatni, hogy érdemes Fonogynorral dévért fárasztani. Persze hülyeségnek tűnhet a mondat, de tényleg nem az, majd látjátok, hogy miért. Osztom én különböző fázisra a fárasztás közben azt a fél percet, míg a hal kiér hozzánk. Az első fázis egyébként a bevágás utáni pár másodperc lesz. Főleg, hogyha a bevágásnál érezzük, hogy jó hal, akkor érdemes időt tölteni vele. Az első pár másodpercben nem húzni a halat magunk felé. Az se baj, ha egy kicsit előrébb kerül, vagy mi nyúlunk a bottal utána. Fontos, hogy ilyenkor ő megijed, és mivel Fonogynorral vagyunk, ebben a nagyon direkt helyzetben le tudja magát rázni. Úgyhogy az első fázisban ez ellen védekezünk. Na, ha kirugdosta magát, és túl vagyunk az első fázison, utána jön a második. Ami azt jelenti, hogy szép, egyenletes tekeréssel, ilyen 45 fok környéki botállással, hogy legyen esélye még rúgni azért a botnak, magam felé tekerem. Ilyenkor beáll lapjára a hal, fejjel előre, és nem csinál semmit. Egész sokáig. Ha 60 méter, akkor 60 méterről. Ugyanígy végig tekeritek. Ez a folyamatos tekerés egészen addig tart, még a harmadik fázisban nem érünk, ahol a hal fölbukik a felszínre, megijed a parttól, megint jön egy kis idegbeteg fázis, és ha megnyugodott, akkor egy mozdulattal behúzzuk a merítőbe, de ennek határozottnak kell lennie, tehát a végén meg kell húzni a halat a víz tetején, mert abból a csapkodásból nem fog beállni egyébként máshogy irányba. És nem mondom, hogy így nem fog elmenni, ha nyilván így is el fog néha. De sokkal kevesebb, mint ha nem így fárasztotok. Bár a film témája a 15-től 30 méterig terjedő horgászatra való botválasztás, szeretném megmutatni, hogy egy ilyen 330-as, 45 g-os World Champion mire képes, ha ki akarunk lépni a cipőből. Hogyha egyszer azt akarjuk, hogy beljebb nyúljunk, mögé menjünk, vagy ne adj Isten kényszerből nyissunk egy tényleg benti etetést, de csak ez a 330-as botunk van, nézzük akkor, mire alkalmas ez a technika. Kiakasztom a klippet. Hát az első dobás az majd megy, ahova megy. Ott újra vissza fogom akasztani, és megpróbálok legalább 3-4-szer ugyanoda dobni. Lehet, hogy még halat is fogunk, de most nem ez a cél. Aztán lemérjük itt mögöttem a pálcán, hogy mit mutat. Legyen mondjuk ez a táv. Hagyom kioldódni egy picit. Megpróbálok visszadobni még egy párszor. Direkt ülve maradtam, semmi furfang. Egyszerűen csak megnyújtottam a dobást itt a szélcsendben. Az ilyen próbálkozásokról mindig Bakó Peti jut eszembe, meg sok minden másról is, de azt most inkább hagyjuk. Szóval, hogy Dél-Afrikában 2 éve, amikor a Method VB címét ment ki megvédeni, akkor 330 a szupernovákat, meg a hipernovák elődjét vitte magával a rövid távra, hogy majd 20-30 méterről kell vele pontyot fogni. Method cuccról van szó, monofilról, de aztán valami
75 méter lett belőle. Tehát teljesen elmebeteg. Fenntartom, hogy nem erre valók a rövid botok, de hogy meg lehet velük csinálni, az biztos. Legalábbis ezzel. Meg a dárttal, meg talán még a Hypernovával. Többivel nem. Hogyha olyan rövid botot kerestek, amivel ezt a 30 méteres távolságot nagy biztonsággal meg tudjátok fejelni 10-15 méterrel, ramagy körülmények között is, akkor az előbb említett keményebb botok közül, vagy a sima 330-as World Champion közül tudtok választani. Na, még egy dobás ugyanoda, és mérünk. És fél a 3 méteres pálcán, ami szerény számításaim szerint 61,5 méter. Megdupláztam a távot 60-ra, semmi értelme. Csak szerettem volna megmutatni, hogy lehet vele ilyet. Volt egy kapásom egyébként így harmadik dobásra. Szóval meg lehet csinálni, de nem szabad. Nem szabad, mert erre a távra a 360-as botok sokkal jobbak. A dobás, ha mondjuk 100 dobást nézünk, biztos, hogy nagyságrendekkel pontosabb lesz. És a körülmények pillanatok alatt meg tudnak változni. Ebből az idilli szélcsendes állapotból simán lehet egy oldalszél, egy eső. Az eső rengeteget lassít egyébként, Fonoginoron főleg. És hirtelen nem lesz elég a bot. Ami most szemlátomást elég a 60 méterre. Nagyjából végig beszéltük, hogy mik lehetnek azok a szempontok, ami alapján az ember egy adott távra botot választ. Lesz itt még furfang, főleg, hogyha elkezdjük nyújtani a dobásokat, amint az előbb láthattátok, de az egy másik film témája lesz, a 30-tól 60 méterig terjedő range. Most amit még megtehetünk, hogy pár órával a Ponykaland után csak megnézem még egyszer azt a 15 métert, egy monofilos bottal, egy kontival, és próbálok rajta halat fogni. Lehet, hogy csak nagyon kis keszeg lesz, lehet, hogy itt lesznek a nagyobbak, de lehet, hogy megint nem lesz semmi, csak ponty. Mindjárt kiderül. Kb. Úgy jártam, mint a film elején. Várnom kellett az első halra röviden megint. Érthető, nyomtalanul eltűntek, órákat hagytam üresen a 15-ös távot. Lehet, hogyha napestig itt leszünk, akkor újra összeállnak, és majd lesz köztük valami nagyobb. De én ezt most nem várom meg. Elköszönök tőletek, de csak egy rövid időre. Találkozzunk a következő filmben, 60 méteren. Sziasztok!